Szóval nekünk volt nagyon sok tanulságunk, ötletünk és elképzelésünk a tegnapi munka kapcsán, és ezeket egy gyors crazy étel próbáltuk így kiírni magunkból, hogy kiben milyen megoldási lehetőségek merültek föl. Itt nagyon sok átfedés volt, nagyon sok közös halmaz, nagyon sok hasonló ötlet, úgyhogy ez így segített minket elterelni a jó irányba. Amire fókuszáltunk az az, hogy egy abszolút playbookosítható, használható és könnyen értelmezhető anyagot tudjunk csinálni, ami tényleg úgy tud működni, hogyha nincs ott senki, nincs, aki ebben iránymutatást adna. A nehézségben nekünk is az, hogy a scope-ot próbáljuk tartani, és hogy ez tényleg egy könnyen értelmezhető, használható dolog legyen. A státusz pedig 57,43%. Úgyhogy ennyi. Mindenki többet fog mondani, úgyhogy valami, amit még királyoztam, ez nem lehet. Akkor nekünk ennyi volt.